magyarok, honfitársak, otthon és a nagyvilágban összetartozunk. Nekem azt jelenti magyarnak lenni, hogy bármit eszek, bármit csinálok, bármire gondolok, bárhol vagyok, és tudom, hogy az a dolog magyar, akkor csak mindig újra figyelmeztet, hogy én magyar vagyok, és hogy magyar vagyok. Van egy magyar állam, és a magyar állam határai nem esnek össze a magyar nemzet határaival. Ott talán van 9 millió, itt szétszórságban vagyunk még 4-5 millióan. És nincs nagyobb érzés, mint az összetartozás érzése, és ezen kell dolgoznunk. Templomi közösségbe tartozok, és mint presbiter azt tudom üzenni egyetlen egy szóval, hogy gyerekek, emberek maradjatok. Múlt éve, november 10-én magyar állampolgár lettem. Erről nem is gondoltam volna gyermekkoromban. Úgy neveltek, hogy magyar légy, szeresd a fajtádat, szolgáld népedet. Most itt élek Ausztráliában, 57 óta. A magyarságom soha életemben el nem felejtem, azt csak a bőrömmel húzhatják le róla. Már mondtam sokszor édesanyámnak, hogy tényleg úgy érezem, hogy paprika van a véremben, és ez egy nagy különbség. Magyarnak lenni Szarajevóban jó érzés, mert a kultúrát itten bírom továbbadni a többi barátaimnak, meg az ismerőseimnek, meg büszke vagyok a magyarságomra. A macedóniai magyarok testvéri szeretettel üdvözlik a világ bármely táján élő honfitársakat. Végre elmondhatjuk, hogy ott vagyunk, ahová tartozunk. Végre egy szívvel, egy lélekkel ünnepelhetjük sikereinket, küzdhetünk igazunkért, és ha kell, vezekelhetjük bűneinket. Végre egy a nemzet. Igyekszünk megtartani, megápolni magyar nyelvet, kultúrát, és ezt továbbadni. Ez egy nagyon nagy felelősség, mi mint fiatal argentinai magyarok ezt felelősségnek érzük, és ha bár nagyon-nagyon nagyok a nehézségek, ezért próbálunk ezzel ellen küzdködni, ár ellen úszni, és megmaradni magyarként. Számomra nagyon fontos az, hogy az itt élő magyar családok gyerekei ne csak megtanuljanak jól magyarul beszélni, de alaposan megismerjék a magyar kultúránkat, a gyökereinket, a hagyományainkat. Annak ellenére, hogy nem vagyunk Magyarországon, nem felejtettük el, hogy honnan jöttünk. Gondoljatok ránk, mi is létezünk itt, ápoljuk és őrizzük magyarságunkat, nyelvet, kultúrát. És ezt ne felejtsétek el, igyekszünk továbbadni utódjainknak, úgy, mint ti otthon. Nagyon szép is, és Magyarország is, és Budapest és Faláccsán, és azt nagyon szeretem. Képzeld azt, hogy egy nagy színház nézőterén ülsz, és egyszer csak felcsendül Brahmstól a magyar táncok. Na, azt az érzést nagyon nehéz leírni. Megjelenik az első könycsepp, majd a második, és a könnyeiden keresztül ráébredsz arra, hogy teljesen mindegy, hol élsz a világban, az ereidben magyar fél folyik, és nem vagy más, mint magyar. 3 évvel ezelőtt érkeztem Londonba, és az elején nem igazán voltak magyar ismerőseim, magyar barátaim, de ez alatt a 3 év alatt arra kellett rájönnöm, hogy bármelybe járok a városban, itt Londonban, lépten-nyomon magyar hangot hallok, és sokkal könnyebb magyarnak lenni, és nehezebb angolnak maradni. Számomra természetes, hogy svájci magyarként élem az életem, öntudatosan és büszkén vállalom a magyarsággal járó előnyöket és kihívásokat. Fontosnak tartom, hogy nemzeti öntudatomat továbbadjam 4 gyermekemnek, és mást is segítsek magyar öntudatának megerősítésében. Magyarnak lenni számomra nem több és nem kevesebb, mint önmagamnak lenni. Úgy érzem, hogy jó magyarnak lenni, hogy Széchenyi mondta,
Idén töltöm be életem felét 22 évet itt, Chilében, és ez egy szép felelősség, melynek gyümölcseit már így született kislányom lelkesen, és én látom, amikor Pompom meséit nézi magyarul, vagy barátaim növekvő érdeklődését a magyarság iránt. Én Erdélyben születtem, ott is nőttem fel, tehát ott is mint kisebbség éltem, és úgy neveltek, hogy hát te magyar vagy, te valami különleges vagy. Úgyhogy én ezt tudom mondani, hogy én büszke vagyok arra. Nekem még komplikáltabb megmondani, hogy milyen magyarnak lenni, mivel valahol én, mint bukovinai székely, hogy székelyföldi származású vagyok végül is, aki falu átköltözött, vagy az a népcsoport átköltözött Bukovináról, onnét meg Délvidékre, és most Délvidékről én itt születtem már, és ezt valahogy viszem magammal. Amit a nagyszüleimnek meséltek neked, és mutattak a tettképet és a fényképet, és a magyar étel illata, a kenyér zsíros paprikával, és a duros gomboz, és a huszárka szalonával. Én a magyarságommal főleg a szülői házamat kötöm itt össze, ahol megtanultam magyarul, és az itteni magyar programokat, mint például a táncot és a cserkészetet. Eredetiben tudom olvasni Petőfit, József Attilát, Kosztolányit és Lejtő Jenőt, és értem őket tökéletesen. Tartsanak ki a közösségek, tartsanak ki az egyházak, az iskolák, a templomok, a cserkész közösségek, és sokkal erősebb lesznek, mint egyének is. Azért szeretek a cserkészetre járni, mert mi tudjuk gyakorolni a magyar nyelvet, és mindenkivel tudunk beszélgetni és élvezni magunkat, és minden héten az összejöveteleken mind szoktunk új dolgokról tanulni. A cserkészet, például a jubitáborokon összejön több száz cserkész mindenhonnan, Ausztráliából, meg Dél-Amerikából, és itten Fillmore-ban, Washington, vagyis New Yorkba összejönnek, és akkor ugyanazt a 100 népdalt mindenki le tudja énekelni. És az annyira összehozó nekünk, mint cserkészek és magyar cserkészek. A magyarságot mi visszük a vérünkbe, születtünk már magyarul beszélve. Amikor én megkezdtem az iskolát, kellett a tanító veszekedjön velem, leírta örökké, hogy anyám vagy apám elolvassák, tanítsátok spanyolul. Én nem értem a gyermek. Akkor mit bíz gondolni? Magyarok vagyunk. Úgy látom, hogy magyarságunk értéktöbblet. Gazdagítja mindennapi életünket, és emellett összeköt a nemzettel, amelyhez tartozunk. Elkísér bárhova a világban, és lehetővé teszi, hogy mindenütt otthon érezhessük magunkat benne. Jó érzés tudni, hogy egy-egy olyan népdal, mint a Csitári hegyek alatt, mindenütt éppen olyan szépen zeng a világban, és hasonló érzéseket idéz fel bennünk. Olyan kincset tart a magyarság a kezébe, a tánckultúránkkal elsősorban, a nyelvünkkel és az énekeinkkel, ami szinte felülmúlhatatlan világviszonylatban. Én mindig büszke vagyok arra, hogy Magyarországról származom, és nekem ez egy fontos része az életemnek, ezért én nagyon értékelem mindig azt, hogy én magyar vagyok, Magyarországról származom, és nagy örömmel megyek mindig vissza rokonokat látogatni, a Magyarországot is megnézni. Mindegy, hogy kinek mi a véleménye arról, hogy milyen magyar vagy milyen vagy magyar nem vagy. Az én személyes érzésem, és amiben én hiszek, az, hogy a magyarságunk az bennünk van. Az mindegy, hogy hol élünk a világban. Mi magyarok vagyunk. Szeretem felvilágosítani az idegen nemzeteket egy kis magyarságról. És ez az, ami igazán szerintem minden kint élő magyarnak fontos kéne, hogy legyen. Hogy elmondjuk, hogy honnan jöttünk, kik vagyunk, és esetleg hová tartunk.
Nekem a magyarság több mit jelent, mint egy kifejezés. Ez nem csak egy szó a szótárból, hanem ez nekem az, hogy nyelv, művészet, vendégszeretet, segítőkészséget, életforma és sok más. A kezembe került a vers. Mondtam a fiamnak, a Zolinak, hogy gyere, hallgass meg ezt a verset, milyen szép. És elkezdtem neki olvasni, de nem tudtam végigolvasni, mert sírva fakadtam. Mivel itt nőttem fel, 6 hónapos koromban hoztak ide a szüleim, meg nagyszüleim. Nekem Magyarország csak az ő emlékezetükön keresztül, az ő élményükön keresztül ismertem, és mikor oda kerültem, akkor magam vált. Nagyon fontos volt nekem, hogy például a lányom elég jól beszél magyarul, és tervezi is, hogy Magyarországra költözik majd egy ideig. Ahhoz, hogy egy emberből jó állampolgár legyen bárhol a világon, hogy jó amerikai, jó kanadai, jó ausztrál állampolgár lehessen, ahhoz az nagyon fontos, hogy a saját nemzetiségét megtartsa, hogy arra büszke legyen. És egyszer rendeltem New Yorkból magyar lemezt. És azt fölraktam. És elkezdtem sírni. Hiányzik az a gyönyörű Tiszapart és a Tiszamenti park, ahol sokat sétáltunk, és fiatalos szívvel udvarolgattunk egymásnak. Fiúk és lányok. Valóban, az szép idő volt. Barátaim, azt gondolom, hogy túl nehéz volt az út idáig, mégsem adtatok fel. És most itt vagyunk, és meg akarjuk mutatni mindenkinek, hogy mennyire fontos a magyar kultúra, akár a tánc, akár a nyelv, ételek, és nagyon örüljünk, hogy mert magyarok lehetünk egy másik országban. Laci, te hallod-e? Jelhangmondom, bontom, ülj ide a zöldbe, így né, vagy megtaláljalak sírni. Ugye fáj? Hát ne kiabálj. Tartsák meg a magyarságokat, tanítsák a gyerekeiket magyarra, az unokáikat magyarra, majd még lesz egyszer egy szép, nagy Magyarország. Próbáljátok a magyar tanulni sokat, és ne felejtsétek el. Legyenek büszkék a magyarságokra, ápolják a kultúrájukat és a hagyományaikat. Anyám világosat álmodtam. Napra forgó világ voltam álmodban. Édesanyám, te mi fényes nap voltam. Napkeltétől, napjukkal ragudtál. Azt üzenem a világ magyarságának, hogy tiszteljék, becsüljék és szeressék egymást. Tanuljanak az idősektől, higgyenek a gyerekekben, bízzanak bennük, és legfőképpen azt, hogy szeressék egymást is. Áldja meg a jó teremtő a hazát, jóval, minden jóval, békességgel, szeretettel,